Ajkán és a járásban működő kulturális intézmények, civil szervezetek képviselői önkéntesek járták be a kriptongyár felújított épületét március 2-án. Ezért szerettük volna megmutatni még az átadás előtti állapotban civil szervezeteknek, vállalkozásoknak, önkénteseknek, hogy lássák, hogy mennyit változott az épület a felújítás elindítása óta. Most már jobban lehet látni majd, hogy milyen funkciókat lehet ide álmodni és tervezni, azért hívtuk őket, hogy gondolkodjanak már ők is most ezzel a fejjel. Minden résztvevő kapott egy kriptonvalutát, amit ahhoz a megjelölt célhoz tehetett, amit szívesen megvalósítana, vagy részt venne azon. Ma már a programok szervezése folyik, amelyet az épület felújítása előzött meg. A tavalyi évben kezdődtek a munkálatok tavaly júniusban, és az Európai Kulturális Főváros program keretéből 300 millió forintot, bruttó 300 millió forintot kaptunk a felújításra, ami most arra volt elég, hogy az alsó szintjét elkészítsük, és itt majd az Európai Kulturális Főváros programjai keretében rendezvényeket tudjunk szervezni az idei évben. A látogatókat különféle programok várják. Minden korosztályra és az együtt kikapcsolódni vágyó családokra is gondolnak. Nyárra terveztünk már szintén az LKF járásközponti programja keretében augusztusra egy Superman találkozót, ugye a Brody Superman áthallás miatt, ami a kripton, kriptonit, kriptonbolygó összefüggéseit boncolgatja, tehát várjuk majd azokat a Superman rajongókat, akik értik ezeket az összefüggéseket, illetve szeretnénk egy nosztalgia bányásznapot csinálni szeptemberben. Az épület felújításának a folytatását is tervezik. Bízunk benne, hogy tudjuk folytatni, próbálunk forrást keresni rá, teremteni rá, pályázatot írni, és hát bízunk benne, hogy a következő két szintet is meg tudjuk majd csinálni, hogy meg tudjuk menteni ezt a csodálatos épületet, a világ első kriptongyárát.